Csapd le! Dani, mi van neked? Gyere, ezt csináld meg nekünk. Dodó. Ja. Kihúzza ki. Milyen szép! Sajna uczyła, że sobie się... Jaj! Gyere, itt van még. Vigyázz a két batira. Hoppá! Hát jó, volt bugyé. Gyere te ide, gyere. Szedd le a pulóvert. Dóra. Én nem tudok kamerázni, és így csinálni. Nagyon csecse, nagyon csecse. Látod, zöld szín, anyád színe. Jaj, de szép! Jaj, de Haja is van, szép! Ezt oda bírod vágni. Jó. Kicsit szervusz, Dóci, szervusz, Dóra. Na, ott van, add a Dórának. Jaj, Dóri. Jaj, nézd, ezt szétszedjük. Nem morosított a Zsati? Hallottam, hogy nagyon jó voltál. Dóra, gyere ide! Hát hogy volt az a Mikulás? Mondd te nekem még. Dóra, telefon is szól. Bírja hívni. Halló, halló? Halló? Engedd le! Engedd le! Nem tudod, mi elvitte a Dóra. Jaj, Dóri, van végre telefonod. Más micsoda? Hadd ide azt nekem. Olyan. Nézd meg a telefont, Ide Dóci. tedd be a... Dóra, ide vidd is, Dóra. Halló, halló? Hogy szól? Próbáld ki be, hogy szól. Nem hallani volna. Még hogy ijedve? Aha. Halló, Dóra, szervusz. Szervusz. Mesélj, hogy volt a Mikulás? Volt a Mikulás? Volt a Mikulás? Elment? Ezt akarja. Elment a Mikulás most? Elment a Mikulás? Ki volt itten? Itt volt a Mikulás bácsi? Jaj, de szép. Jaj, de szép. Mondtam, hogy... Nem teszi